Sziasztok! 2026 évben mi várható a BAK jeggyel érintettek számára? Mindenki érintett, akinek a napja holdja aszcendense ebben a jegyben van, illetve bolygócsoportosulások, főtengelyek, és minden más, amit például asztrológiai szempontból mi úgy értelmezzük, hogy ez egy nagyon kiemelt jegy az érintett számára, vagy pedig olyan módon érinti, ahogy a többi nem. Nos, ez alapján ugye bárkire igaz lehet, főleg aki ugye nincs ezzel ilyen mélyen tisztában, ezért ha ide találtál, akkor az azt jelenti, hogy lehet neked benne mondani való, ami számodra is valamilyen segítséget fog jelenteni a 2026-os év során. Én ugyanis úgy nézem meg, hogy megnézzük, hogy milyen energiák várhatók, vagy mutatkoznak, és igyekszek olyan támpontot, segítséget adni, amivel ezt könnyebbé tudod tenni a magad számára, illetve át tudod alakítani örömmé vagy boldogsággal másképpen. Úgy csinálom a kirakást, hogy van egy Gilded Riveri kártya, amivel havi energiát kérek, és egy kiegészítő energiát az őszi ihletésű Lenormand pakliból. Ezt itt használom videóban először a 2026-os évi kirakásoknál. Nagyon jó kis energiája van, nem durva, nem nehéz, igazából támogató, hogy hogyan lehet ezt a pozitív dolgot kihozni, és nem ez az álpozitivitással, hanem valódi pozitívvá alakítani az életet. No, és akkor nézzük is, kezdjük is el, hogy akkor a kérdés az, hogy 2026 évben mire számíthatnak a BAK jeggyel érintettek. Január hónapban először azt nézzük meg, hogy 2026 januárjában a BAK jeggyel érintettek mire számíthatnak. Megnézzük a februárt, a márciust, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december, és akkor kiegészítő információkat kérünk 26 januárhoz a BAK jeggyel érintettek számára. Január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november és december. Wow, nagyon-nagyon jó. Itt úgy látom, hogy a BAK jeggyel érintetteknél fontos lesz a párkapcsolat, illetve a kapcsolatok. Egy első ránézésre nem mondanám egy de nehéz évnek, sokkal inkább azt mondom, hogy itt lehetőségek tömkelege érkezik, és a kihívás abban lesz, hogy hogyan oldjuk meg ezt az időszak, vagyis ezt az évet, azok, akik ebben érintettek. No, lássuk akkor, januárban megjött a csokor és a torony, mint kiegészítés.
Ez a torony, ez nem a teljes elszigetelődést jelenti kizárólag, bár nagyon hangsúlyos benne az ego. De itt a csokorral együtt az azt jelenti, hogy érkezhet egy olyan meglepetés, ajándék is, ami a múlthoz kapcsolódik, viszont nagyon fontos lenne, hogy ne, ne pusztán egóból közelítsük meg ezt a dolgot, hanem itt tulajdonképpen adjunk teret az érzelmeknek is, és a léleknek is. Itt kifejezetten erre érzem az utalást azzal, hogy mint egy figyelmeztetést jött ki a torony itt januárra, hogy ne vigyük túlzásba mondjuk a büszkeséget. Például kapunk vagy kapsz egy csokrot, akkor azt, még ha nem is tetszik, akkor is, vagy ha olyan személy adja, akitől nem szívesen fogadod, akkor se az legyen az első reakció, hogy minek ez, meg miért tőle, meg miért így sokkal jobban szeretném mástól, hanem inkább azon lehet elgondolkodni, hogy vajon ezt mi az, amit nekem másképp kellene látnom, mi az, amiért ez esetleg ez a negatív érzés bennem följött, és vagy ha például a hátsó szándék gondolata érkezik meg, akkor miért van bennem hátsó szándék, vagyis miért tételezem fel a másikról a hátsó szándékot, mi van bennem, hogy ezt váltja ki. Én inkább itt ezt érzem, hogy ez lenne a toronynak itt a funkciója, hogy saját egónknak a számonkérését csináljuk meg. És februárban érkezik a lépcső, és hozzá a medve. A medve, aki hozza a védelmet, az erőt, de akár a pénzügyi sikereket is, és a lépcsővel azt érzékelem itt, hogy ebben a hónapban, és itt ehhez kapcsolódik, lehetőségünk lesz két választás közül választani, két lehetőség közül. Az egyik a nagyon fényes út, a könnyed, a jól megvilágított, a jól belátható út, a másik az ugye zárt ajtóval van, itt nem látunk mögé a dolgoknak, de ez egy olyan lépcső, ami mind a kettő az emeletre vezet. Legfeljebb az lehet, hogyha az egyiket választjuk, akkor nehezebb lesz az utunk, a másikat választjuk, akkor meg könnyebb, de itt a medvével együtt azt a garanciát is megkapjuk, hogy nem számít, ki fogjuk bírni, lesz védelmezőnk, lesz hozzá erőnk, és mindent megkapunk, minden támogatást, ami ahhoz kell, hogy ezt a választási lehetőséget, vagy ezt az utat bejárjuk. És márciusban pedig megérkezik a naplapja és a kasza. És ugye tudjuk, hogy a nap az azt jelenti, hogy csoda jó dolgok érkeznek. Tehát itt sikeresen képesek leszünk meglépni ezt a lépcsőfokot, megugrani ezt az akadályt, és még akkor is, hogyha a kevésbé könnyű utat választjuk, akkor sem leszünk annyira kifáradva, hogy ne a napba sétáljunk bele, ne ebbe az állapotba, ebbe a szuper jó állapotba. Ne felejtsük el azt sem, hogy márciusban érkezik a tavasz, egy új lehetőség kezdete, és onnantól kezdve ugye márciusban van a tavaszi napi egyenlőség, ott 21-e környékén, és hogy ott onnantól kezdve a nappali órák száma növekszik, tehát hogy onnan már jobban ránk süt a nap, és itt a kaszát is úgy érzem ebben a kirakásban, hogy csak annyit kér, hogy ne legyünk határtalanul megbízó, tehát ne bízzunk meg határtalanul ebben a napenergiában, hanem legyen meg bennünk az egészséges kétkedés, mert
a távolban hát nem sötét fellegek, de valami felhők mutatkoznak, úgyhogy azok bármikor eltakarhatják a napot. És ezért gondolom, hogy az egészséges kétkedés, hogy ne bízzunk abban, hogy itt minden pontosan úgy fog történni. Most az jutott eszembe, vagy azt lát kép jött ide elém, hogy amikor így tavasszal kiteregetjük a ruhát száradni, és vannak felhők, akkor ne gondoljuk azt, hogy egészen biztosan minden csontra meg is fog száradni a ruha, mert hogy egyébként már tavasz van, hanem hogyha felhős elé megy a nap elé a felhő, akkor lehet, hogy egy picit nedves marad a ruha, de nem lesz semmi baja. És ebből arra is következtetek, hogy pont ez a kép jelent meg a fejembe, hogy tulajdonképpen ennek a felhőnek, ezeknek a dolgoknak, ami itt közbe jöhet, nincsen igazán nagy jelentősége a továbbiak szempontjából. Áprilisban kijött a kút és a szív, és itt ezen a fonalon vagy vonalon tovább haladva azt látom, hogy itt áprilisban mélyebb önértékelést, mélyebb magunkba nézést kívánnak a dolgok, már csak azért is, mert hogy itt megjelenik a szív, tehát a szívnek a dolgai tekintetében érdemes elgondolkodni azon, hogy itt milyen felhők jelentek meg, mik voltak azok a gondolatok, amelyeket mi nehézségként éltünk meg, hiszen egyébként egy csodás időszakot mutatnak, és nekünk mégis voltak valami. Én itt úgy érzem, hogy ezek a gondolatok, ami a felhőt jelöli, azokat, ha mélyebben magunkban nézünk, akkor azt meg tudjuk fejteni, és utána már szabad lesz az út a szív dolgainak is az életünkben, és így májusban ott van a liliom, a tisztaság, a tiszta új kezdetnek a lehetősége, és hozzá megérkezik a keresztutak, ami kereszteződés, ami azt is jelentheti, hogy amit itt találunk, ott döntenünk kell, hogy jobbra vagy balra megyünk, vagy mit kezdünk vele, hogy foglalkozunk vele, vagy megtaláljuk, mélyre nézünk, megtaláljuk, és nem dolgozzuk fel, nem rakjuk rendbe, hanem hagyjuk veszendőbe azt a munkát, amivel kibányáztuk a mélyről azokat az érzéseket. És most azért is mondom ezt, mert én például többször elkövettem ezt az életemben, többször jött ilyen lehetőség, és utána jött a becsapós, ez az útkereszteződés, és én a másik irányt választottam. Mert nem azt választottam, hogy jó, akkor ha már ennyi munkát beletettem, hogy akkor nézzük már meg, hogy mi van mögött, és akkor menjünk végig és tisztítsuk ki magunkból. Nem, hanem azt választottam, hogy jó, hát akkor jött egy csábítás, ami lehetett egy férfi is, meg lehetett bármilyen más munka, vagy akármi, amit ott akkor fontosabbnak ítéltem meg, és ezt az önmunka részt, ezt hagytam elmenni a lecsóba is. Hát bizony ennek nagyon súlyos következményei lettek a későbbiekben, és itt erre utal ez a kereszteződés is, hogy bár itt lesz az új lehetőség, de ne gondoljuk, hogy ez teljesen tiszta. Ennek itt van az a hátsó vetülete is, ez a másik vetülete, hogy bizony elvihet bennünket olyan irányba, amikor az egész eddigi munkát ignorálja, felülírja, és tulajdonképpen fölöslegessé és értelmetlenné teszi. Júniusban érkezik a fa és a lóhere, a szerencse lóhere, és itt az én értelmezésem szerint a kártyák mindig azokat az energiákat mutatják, amit az égiek nekünk előkészítettek. És abban az esetben, hogyha itt mi egészen másképp döntünk, mint ahogy így elő van készítve, mint ahogy én megfogalmazom, az A verzió,
akkor ennek már kisebb esélye van, hogy ez az energia fog itt júniusban megérkezni, mert itt azt mondja, hogy ha te végig kitartasz amellett, hogy megnézed, hogy mi ez a felhő, magadba mélyedsz, kapcsolódsz a szíveddel, és itt is arra azt választod, hogy te ezt befejezed, és végigmész az úton, és nem térsz le az út egyik oldalára sem, hanem bár nem egy túl egyenes, mégis előre fogsz menni, akkor elérkezhetsz egy olyan stabil állapothoz, ahol még ráadásul szerencsés és bőség vár rád. De mint mondtam, itt rengeteg kísértés vár az úton, és ez a nem mindegy, hogy azt hogyan fogod megélni. És ezért ez a lehetőség itt szerintem, én most úgy érzem, hogy nagyon csábító, de rengeteg kísértés fog ezen az úton érni téged. Nagyon erősnek kell lenned ahhoz, hogy ezt így végig tud csinálni. Ha úgy érzed, hogy támaszra van szükséged, akkor keres valakit, akár engem, akár mást, de itt nagyon jó lenne, aki úgy lelkileg tud támogatni téged abban, hogy akkor menjünk tovább, csináljunk tovább, mert látod, nagyon-nagyon szép eredmény érkezik. És ha megnézzük a júliust, itt azt mutatják a lapok, hogy itt történik valami rendkívüli, valami új személy érkezhet, de jöhet ez egy hír, vagy egy új olyan körülmény az életedben, ami pozitív, de nem túl messziről jön, csak újdonságként hat. És itt a falapja jött ki megint, ugye ennek az energiának a folytatása. Nagyon a 2026-os évi kirakásoknál majdnem mindegyiknél volt ilyen, hogy az energia egyik hónapról a másikra tovább folytatódott, csak nem túl erősen, vagy sokkal erősebben, mint előtte, és ebben az esetben ez a fa tulajdonképpen a karma alapja is. Itt is, mert itt a gyógyulást is jelenti, a stabilitást is jelenti, de a karmát is. Itt lehetőség lesz arra, hogyha itt stabilan ezt végigcsinálod, akkor egy olyan karma lezárást, egy olyan karmikus befejezést tudsz végigcsinálni, amire a jutalma meg is érkezhet. Itt a hónap vége fele érzékelem ezt, méghozzá egy ilyen szerető személyében, aki ha nő vagy férfiként jön, ha férfi vagy, akkor meg olyan ember, vagy tehát olyan ember érkezik, ahogyan az számotokra megfelelő, és hozza magával a gyógyulást, az álmok beteljesülését, a kívánság beteljesülését, mint egy jutalomként. És azért mondtam itt, jól éreztem itt az elején, vagyis az előbb, hogy itt nagyon fontos, hogy kitartsál az A-verzió mellett, hogy az égiek által felkínált lehetőségeket, akármennyire nagy lesz a kísértés, hogy más irányba haladj, akármennyire nehézedre esik például magadba mélyülni, és feltárni azokat a sérüléseket, amelyeket találsz magadban, ez nagyon-nagyon szép eredményhez visz. Az én megítélésem szerint, tapasztalatom szerint a karmikus terheinket úgy éljük meg ebben az inkarnációban, mindegyikben, egyébként, mint belső gyermeksérüléseket, és azért csinálja ezt velünk az élet, azért van így megtervezve, hogy melyik családba és hogyan születünk, hogy azok a karmikus terhek, amiket nekünk életfeladatként meg kellene oldani, azt már gyerekkorunktól ott zavarjon bennünket, és minden pillanatban az orrunk alá dörgölje, hogy neked ezzel dolgod van. Na, és akkor itt megnézzük, hogy szeptemberben,
ha már megérkezik augusztusban ez a szerető személy, akkor szeptemberben elérkezik az ideje annak, hogyha mi szeretnénk valami elköteleződést, valami párkapcsolatot, akkor bizony ott vetkőzni kell, levetni a maszkokat, levetni azokat az állarcokat, amit esetleg korábban másokkal szemben, vagy mások előtt viseltünk. Ez valószínűleg egy olyan személy, aki azt váltja ki, vagy azért érkezik az életünkbe, hogy őszinték merjünk lenni, hogy merjünk őszinték lenni. Hogy ne akarjunk alakoskodni, hogy ne akarjunk megfelelni a másiknak, hanem mi magunk merjünk maradni. És itt, látjátok, itt már októberben itt van a női főszemély is, aki megmeri mutatni magát, lemeri tenni a voksát, a horgonyt, lemeri engedni, és megmeri mutatni az ő valódi énjét. Egy őszinte párkapcsolat, amire mindenki, a többség vágyik, ott vetkőzni kell, és nem csak a testnek, hanem a léleknek kell vetkőzni. Tehát ott meg kell mutatni a másiknak magunkat, és őszintén megmutatni azt, hogy kik vagyunk. Felvállalni a gyengeségeinket. És itt, látjátok, amit az év elején, ez egy ilyen felkészítő folyamat volt ahhoz, hogy itt legyen már egy tapasztalatunk, bátorságunk ahhoz, hogy ezt egy másik személy előtt tegyük meg. Itt még csak magunknak kell, magunk előtt, a tükörben nézve kell ezt a vetkőzést végrehajtani, mert utána a második fél évben megérkezik az a személy, aki előtt ugyanezt végig kell csinálni, azért, hogy végre lehorgonyozhassunk. Tehát itt ebben az évben a ti számotokra az a kihívás lesz, az év legnagyobb kihívása, hogy a vágyott kapcsolat megadatik, ha ti beleteszitek magatokat. Ha nem, bármelyik döntésnél kockáztatjátok azt, hogy ez nem fog bekövetkezni. Tehát, hogyha nem álltok úgy bele, ahogy kellene, akkor kockáztatjátok, és itt novemberben itt a sötét felhők gyülekeznek, sőt, megjelenik a kígyó is, és itt most kifejezetten azt érzem, hogy itt próbatétel következik. Olyan próbatétel is lehet, hogy ármánykodás, aki például a szerető személy és közéd akar állni, vagy titeket úgy el akar választani egymástól. Most a paradicsom történet jut eszembe, ugye az Ádám és Éva történet, amikor a kígyó az almát Évának ajánlja, hogy akkor tiéd lesz a tudás. De ezzel ugye, amikor Éva elfogadja ezt az ajánlatot, azzal azt is kockáztatja, hogy Ádám azt fogja neki mondani, hogy hát ez a te döntésed volt, és akkor, ha téged ezért megbüntetnek, akkor az a te büntetésed lesz, de én nem vállalok veled közösséget. És egy ilyen ármányt érzek itt, amire jó lenne figyelni, ha ilyen párkapcsolat történik, vagy akármilyen szituáció bekövetkezik, hogy itt egy ilyen teszt lesz ez az ármánykodás, hogy képes vagy-e, mennyire emelkedtél itt fölül a dolgokon, és mennyire vagy őszinte magaddal és másokkal, hogy kimered-e fejezni, hogy ez az ármány az miről szól, bemered-e ismerni magadnak, és ha igen, akkor itt decemberben egy érett, tiszta nő jelenik meg, itt egy fiatal lány, itt meg viszont már egy érett nő, aki úgy néz vissza az év eseményeire, hogy ő büszke magára, elégedett magával, és itt a gólya is megjelenik, aki egy új életszakaszt jelöl, egy új ént, egy új embert, egy új életet, ami lehet akár gyermek,
megfogadása, megszületése, de lehet, mondom, egy új életszakasz, egy új én megszületése is. Úgyhogy ez az év a bakok számára a kihívások éve. Azt hiszem, ez lesz a leginkább jellemző erre, és a döntéseknek a fontossága lesz az, hogy megtanuld, hogy hogyan döntsél, és ha én ebben segíthetek neked, vagy megfogadod esetleg, megpróbálod ezt a trükköt, vagy amit én szoktam csinálni, hogy ha ilyen imádkozol, ha ilyen módon szoktál segítséget kérni, hanem akkor pedig csak egyszerűen elmondani az univerzumnak, hogy mutassák az utat, hogy mi a helyes most, mi az, ami számodra jó. És itt nagyon fontos, ugye a kihívás nem abban van, hogy megtalálom-e a dolgot, mert megmutatják. Így is, úgy is. A kihívás abban van, hogy bízom-e abban, amit megmutatnak. Itt is ugye azt mondtam, hogy bízom-e, többször is mondtam, hogy abban, hogy ez engem előre visz. Merem-e választani az égiek által megtervezett A verziót az utamon? Ha igen, akkor itt a jutalom. Itt a jutalom végig, ha nem, akkor letérek, de mindig jön újabb lehetőség, és mindig megkérdezhetem újra, hogy most akkor merre tovább? Mi az, ami engem előbbre visz? Mi az, ami nekem ki van jelölve? És az előbbre visz, az nem az én egómnak ugye itt az elején mondtam, hogy itt az ego az egyetlen nehézség, amivel meg kell küzdeni, és itt végig azt az utat kell járnod, ahol folyamatosan a saját egóddal kell megküzdeni, hogy mutatják az utat, de te beleállsz-e abba, vagy felülírod az egóddal? Itt ez a kérdés. Egész évben. És ha ezt meg tudod tenni, akkor azon túl, hogy megérkezik a szerető férfi, és kiállod a próbát, amit megmutatom magamat, az én mélységeimet, és ellenállok a kísértésnek, akkor utána egy teljesen új énedet ismerheted meg te is, meg a világ is, és akár egy új gyermeket is, aki itt van megszületőben. Köszönöm, hogy itt vagy, és megnézed ezt a videót. Köszönöm, ha többször megnézed, és ennek megfelelően akár később visszajelzel, hogy mi történik közben. A lájkot és a feliratkozást is, ha eddig még nem tetted meg. Úgyhogy mindenkinek boldog évet kívánok, 2026-ot, és azt kívánom, hogy legyen bátorságod és erőd ezt végigcsinálni, és megtapasztalni ezt a kimenetelt. Sziasztok!